Úristen, sziasztok! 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 Egyáltalán nem voltam rosszul stream kezdésre. Nem csak viccből késtem. Azt mondjuk. Meg üdvözlük Ogava 26-ot is, aki először csetel itt. Ha még itt van. Ja, és az összes itememet lenyúltátok. Miért? Nálad van a fegyvered meg a ruhád. Jó, ez is igaz. Meg Akkor majdnem az összes. Elég szépen könyörögsz Maxnek, lehet, hogy odaadja a Bracers Defense-et. Mondjuk akkor buksz egy D4 necrotic damage-et, de az nem hiszem, hogy annyival jobb, mint 2 AC. És nekem cserébe nem lesz kesztyű. Mivel ugye úgyse támadnak engem. Vedd le a kesztyűt. Miért nem adjuk oda neki a kesztyűt, amelyik maxra húzza a dexterity-t? Igen? Mondjad. De az egy armor! Ne izéljel. Nem, mert elfarmol. Én tudtam mi, hogy így működik, te néztél engem kreténnek? Biztos nem próbáltam ki. Scorsese óvatosan Az menj, arra még izé. nem jártunk. Addig még nem indul a stream. Elindult Stream már. megmegy. Na mindenki között is, már jártunk ott. Ó, de legalább most hajón? már... Igen. Legalább most már tudom, hogy nincsen, nem történik semmi, hogyha felmész a hajóra. Mikor voltunk a hajón? Most. Elindult a stream utána. Film. Hát ilyen. Ra. Van hátra egy ajtó, oda Itt bemegy. vagyok, sorry. Nem tudom, most jöttem vissza. Bal. Én csak bólogatok és megyek utánatok. Eljöttünk a barlangba. Igazából ez az egyetlen hely, ahova még mehetünk, nem? Azt hitted, hogy bemegyek, mi? Nem mentél. Hello there. Émi. Ja, hoppá. Szémi. Jamie. Alai, mézős srácok, milyen napotok volt?
Rossz, vagy nem Kézzétek, ma tőlünk szép kérdezted? lettem váltalva. A Doki fölhívott, hogy miszok meg ilyenek, meg mondta, hogy jaj, a műtét meg ilyenek, hogy akkor voltam-e már a fizikoterápián, amire beíratott, amire adta a beutalót, én így, nem. És így, hát maradjunk annyiba, hogy egy idő után fölhívtuk a Dokit, hogy igazából akkor adjam ma új papírt vagy valami. Azt akkor nem sokára felhívott a Dokit. Ja, egyébként nem adott papírt, mert rohadtul elfelejtette. Menjek már be az elsőért. Várjuk, akkor ez rajtam működik? Nem. Ha. Ja, mert hogyha ezt levenném, akkor működne. Nem. Haló? Hogy akarsz működtetni? A cipőt. Egy armor class és saving throw-kra plusz egy, amíg nem hordasz armort. Vagy Ez shieldet. rajta működik? Rajtam nem. Rajta működik. Kipakolta ki a test? Stash. Igen. Én a wooden chest-tel szórakoztam egész végig. Azokat. Abból én vettem Nem ki tudom, én 240 aranyat. Akkor így fogsz Most járni. lootoltam ki benne. Most lootoltam ki belőle a maradékot. Mi volt még benne? Tök tudja. Én csak azért mondom, mert ebbe benne volt egy olyan nót, hogy ő Ven. És aki lop a stashből, mert ugye Ven lopott a stashből, és aki lop a stashből, az úgy jár, mint Ven. Nem Hey! egy olyan, mint Ven. Au. Ó. Oh. Hát jó. Extreme sérült? Ajim streamel? Ajim Ajim streamel. streamel. Jaj, szia Mr. Warren, kacsim a tisztrémeket nyelvogtál a fülembe, szóval ha kérlek nyelvogsz egyet nekünk, te Ja, is, majd rájöttem. Nyá! Most jelenleg ezt tudom a legjobban érezni, mert a torkom halál. Majd valószínűleg úgyis halljon, hogy fogjátok, minél többet beszélek. Én nem akartam lemenni. Beszélj. Szerintem Scorsese rak le egy óriás eretnek pálcáját. Eretnek pálcáját. Most nézd, hogy a cipőd, de szét tudsz verni mindenkit, hogyha bölcs vagy, meg dexterit is. Nem tudom, kell valakinek ez a cipő, ami rajtam van, ez a plusz C+ páncél, aztán ehhez ismerted a más, az, ami nem is ez páncélt is. Tovább ugrasz. Brutálisat ugrasz. As long as you are... Szerintem akkor csak néhány dolog. Köszönjük Mr. Morgan, te followed. Cuksi, köszönöm. És ott fogunk állni, vehetek? Ja, csak a chattel beszélünk, meg Max próbálják az beeldönteni, hogy kikapja a cipőt. Nekem rajtam nem működik, ha megnyugtad. Tessék. Kacsim, Valóban köszönjük nem Mr. működik. Marmotának a tier 1-es feliratkozás giftet. Akkor van egy egyes páncélosztály, meg akrobatika cipő. Bárkinek páncélosztályát egyen növelik, meg az akrobatikáját. Nincs külön feltétele. Mind neked is növeli a... Mi várja? Ja, hogy az? Ó. Aha. Ugye egy olyan cipő, amihez nem kell az, hogy ne legyen rajta páncél. Azok ez a Clickety Hills, ez túl vicces. De Nekem azért... meg az, hogy nem kapok disadvantage-et a fizés terén, az egyelőre jó. Ezért Difficult meg terén. kellett nézni a 24-es AC-t. Közben én lesompolyogtam. A nyál miatt kaptuk. Hát akkor köszönjük szépen. Mi a fennek a hivatalosan is elérhető a webpropunkba. Jaj. Egyébként, Kajim, kérdeztétek, most már minden elérhető a YouTube-on. Ugye a
A mai napig bezárólag minden stream, meg D&D, meg ilyenek, amiket toltunk. Azt hiszem egyre a tegnapi Baldur's Gate nincsen feltetve. Mert Akkor elkezdtem elkezdtük játszani egy az játékkal. Amiben lehet Ahogy Jojo bementünk pózolni. Ja. Tű, tű. Hát, Mit? mit már intézi. Van ott, hogy tell no one. Adósom majd el. Ezt már szeretem, amikor 6-szor át, ha szaltózok a doboz fölött, hogy kilútoljam a doboz tetejéről a cuccokat. Szabályok. 1-es. Maradj a kartparton, ha nem akarsz totális háborút kirobbantani, és felhívni a figyelmet a tanács felső vezetőire. Nincs hátbaszólás, nincs patkányozás, nincs lopás egymástól. A patkányozás Azt ugye ez a kapja, retting out, ami azt jelenti, hogy nem köpsz be senkit. Nem Azt patkányozok kapjátok, ki hogy senkit. kaptatok. Nincs lefölözés a tetejéről, bízzatok abba, hogy megkapjátok a részleteket. A legmagasabb értékű áruk kerülnek előbbre, ne menjetek kenyeret keverni. Ha ékszer roham van, mi nem vagyunk végség. Tartsuk rendet a táborban, nem akarjuk, hogy bárki aranynyomokat kövessen vissza hozzánk. Imádni való a magyar fordítás. Én között találtam egy térképet, ami egy titkos partra mutat a Worms Rock Fortressnek a falánál. Úgy néz ki, mintha börtönbe vezetne, és onnan pedig magába a Fortressbe. Addig méreget ezt a repülést meg, hogy előbb felértem, mint te. Igen, mivel tőled nem tudtam repülni, mert dagadt voltál és elfoglaltad az utat. Nem dagadt, széles vesznom. Az, igen! Ünnep ilyen telt. 24K-ba van a segged! Az IMAX Full HD. Na jó, most ezért haza is megyek a campbe. Megnézni valamit. Sósó. Slash karcolas. Susú. Nem tudok felmászni, Sosem srácok, falad. az izén. Úgy karcolás tök jó kimondja. Nem tudom miért csak ő. Á igen, itt van. Az igazi hírója a Baldur's Gate-nek. Igen, Kacsiban régen egyébként sokkal nehezebben adtam én is inspirációt. Én szerintem Azóta a nem nézek srácok már ki. inkább próbálják. Inkább inspirációra hagyatkoznak, mint sem józan észre. Megtaláltuk? Ez volt az a véres terület, ahova vezetett a véres nyelvnyom, nem? Mi? A legmagnis Igen, szerintem. Ez volt a hely, ahova vezetett a véres lábnyom, nem? Ja. Volt valami? Nem Miért tudom, én talált egy felvettem fél még. torszót, azt nem tudom, hol találta. Nem én találtam, Siki. Tudod, ez volt a felsője Én a találtam, és ez bohócnak. meg bent volt az izébe. Meg kéne találni a malat, mi a malat? A bohócnak a többi részét, és oda vinni, hogy itt tessék, csinálj belőle normális embert. Végre normális kisfiú leszek! Jihi. Kit rázott meg az áram? Fasz. Mindjárt utolérlek titeket. Csak én meg a szobromat nézegettem. Lehet, hogy azt már nem számít. Hát nehogy azt hittem. És én egyszer pontom lassan újabb inspiráció. Let's go. Nem, megvan a 10K, de nem kaptak semmit. Muhahaha. Az két ilyen inspiráció. Pomár ketrec. Na, szépen. Asran odaírva. Figyelj meg, feltöröm az árat. Szerintem nem csak zárva van néha. Srácok, lőnek! Ellenséges hajó a láthatáron. Figyelj meg, megcsinálom az ártörést. 2.
Akkor nem. Inspiráció? Nem. Most ilyenkor egyébként te nem tudod nyomni? 8. Van benne egy nyaklánc, when one of your cantrips deal acid damage, cold fire or lightning or thunder or... Ah! Hozzáadod a spellcasting Adios. modifiered. Ugye damage-hez, ez egyébként egész jó. Neked vagy egy kanyi nyakláncom van, igen? Megvan végre a nyakláncom. Bent van az inventorimban. Mi? Megint remegett a föld. Jaj, tetszett, hogy képtelen vagyok olvasni. Malaj, bilaj. Táncol. Történik az Az Elden Ringet öregagyal. piszkálják. Another quake. What's going on? It's the Elder Brain. There's something Mr. Elden Ring. Ezt még nem is Az Elden hallottam. Ring. Fölcsaptam a svájci sapkát. Jön már ide valamelyik percepciós karakterünk. Köszönöm. Nem kellett. Amúgy szálltolnak senki, ahogy Ezért látom. nekem kell ásni. Mert naturális affinitásom van, mert én egy törpe vagyok. És én ások egy lyukat. I am the dwarf and I'm And I'm digging a hole. hole. Szépen Digging a hole. Digging hole. Digging hole. Digi-digi Én hol. törpe vagyok. Én nem azt mondtam, hogy az az ember, ő ásó. Lyukat ás. Lyukat ás. Szóval sokkal jobban hangzik, úgyhogy törpe vagyok és lyukat ások. Sem a lyukad. Amíg van lyukad. 55 pénz. Totally worth it. És onnan fel lehet menni az izébe. Vissza a várba. Egyébként valami ízét behúztatok, valamilyen countert úgymond. Nem. Scorzi? Mondjad. Te is jössz. Azt hittem, hogy te vagy. Csak azért mondtad, de akkor milyen kettőről Menjünk beszélni? néle. Nem tudom. Nem van néztünk, valami, nem Vali. néztünk el. That's curious. Meg volt. Mi volt benne? Egy scroll, meg egy... Kuriózumba. Egy telekinézis scroll, meg egy jádé. Jádémon. Szép napot. Hogy Szia. vagyunk? Ijesztően közel van a könnyekem a kölcsönhöz. Most láttam azt a remek sapkádat. Jaj. Mi a? Hello. Hm? Tessék, adok neked valamit. Köszönöm szépen. És idézzem meg minket? Hogy szerettéd? Megeszem. Mi egy goldot érünk. Hoppá, nem akartam vele beszélni. Halló! Itt lehet vele beszélni. We are here for you. Hát fog We will változni. not cause you any trouble, friend. Mennyi köcsög van? Project a different form that will cloak us from all but your closest acquaintances. Tényleg kutyám kéne nézni? Shall see us as we truly are. Ó, nem cica? All others shall see a kitty, a small predator, Hey, Kitty! indigenous Yeah. to this world. They kitties Yeah, can meg kell walk kihagyni. anywhere, and they are most cunning. Cica. Egyes What megkérdezem. absolute? The absolute does not care about us, and we do not care about the absolute. We are different, and we are safe.
Isten rám üvöltött. Ez tényleg olyan, mint egy macska. Mau. Macskáim is ezt szokták csinálni, amikor rám üvöltenek, vagy... Barát! Barcolás! Itt mentünk le. Takalom! Úgyhogy megkérdezzük a négyet, hogy felsőtes már elég, vagy kell -e még? Látok egy csomó zátládát. Ja, pirosan világít az átládákat. No lesz. Pincér? Ha nem látja senki, az nem lopás. Vicious little warrior. Any luck finding dribbles? Részét. I'd hurry if I... Elveszed Ribbles, Miha. Óvatosan eltöri a No. gerincedet. A barátom, Tribbles. Hello again, my vicious little... Aha. Nem elég kell a maradék része. No! Hol hagytuk Nem maradék inkább az, hogy dribble? kaját. Ez nem igaz, engem szeretnek a cicáim. Nem tudom. Esetleg a többi itt lakóval, vagy cirkuszízével? Amúgy, Beszélgetni? srácok, örülök neki, hogy ti tudjátok, hogy merre kell menni, de nekem fogalmam nincs. Ja, tudjuk merre kell menni. Egy csávónak keressük az alsó részét, a lábait, meg a kezét, meg a fejét. Szólj, ha látsz ilyen. Oké. És se tudod, hogy elküldted felfedezni Scorsut. Hogy biztos egy hév marad. Can't believe Dribbles did this. The Dribbles. Egyébként lehet a doppelgangerrel beszélni. Ó, ugye, hogy olyan messziről beszélgetsz is vele. The corpse regards you lifelessly. Micsoda műsort adok. I killed him. Bathed in his blood. A death worthy of the Találtam egy list komplett testet. of the tribunal. Az a neve Vivian. Öld meg. Igen, lootolt ki. The greatest honor Haló? of them all. Mistress needed his body parts Valljon meg. for her art. Gondolom az az Arena Mistress. I saw in your eyes what I see in my own. A hullákban nem lehet összerakni az embert? Nem hiszem. Mondták, hogy elvitték legózni. Legyen az utolsó. To sow chaos. It is his will. The spell's power wanes. You can ask no more questions. Sorry, csak tudtam. Hát akkor csak máshol lesznek a többi pártja, nem? Ó, de belagatójáték. The beszélgetsz. attack is nothing to worry about. Madame Lucretius has everything under control. Enjoy the circus. És harcolt Madame Lucretius. Szeretném jelezni. Persze, hogy nem. Madame Lucretius.
clown man is dead. Oh well. Want a treato? Egy csítót ajánl neked. Why? I die, you die, we all die. Big woof. Have a treato. Au. It'll make it better. Yes! I has lots of... Annyi pénz van, annyit amúgy adj majd el, Max, mert kezdünk tele lenni inventoryban. Mikor sokat eladhatom. Most az dobott nekem puszit, vagy csak olyan hangja volt, mint hallott volna egy puszit. Lehet rácuppantott egyet. This must be where Shira Clawin is buried. Mi ez? Mikor van nálam egy zsák, ezt nézzem meg, hogy mit tud. Az én zsákom? Jump. Jaj. A zsákom rá van írva, hogy szinapszis olvasztó. Még most azt kéred tőlem, hogy legyek én a kísérleti patkány? Na azt kérem, hogy olvasd, hogy mit tud. Okay. Exporia distilled into an extremely illegal synapse melting package. Valószínűleg valami drog. Szóval nem lefoglaltam. Halló? Mire foglaltad le? Paladin vagyok. De fehérre az orrára. Én meg rugó. Én meg Skorzi. Menjünk tovább az úton. Szamár! Gondolom, ja. Gyertek. Kösz. Merre kell menni? Megálltam a drogot? Jó, és a kék pontokat. Lehet meg a drogot csak azért, mert lehet, hogy... Ugye izé... Kellene fog még majd valamire. Overencumbered vagyok. Adok Skorzinek egy csomó dolgot. Úgy vigyázva, hogy ja, még mindig a bot van a kezében. Nem szoktam. Esik Skrozó. Cucc. Nem tudom, srácok. Szóljátok, hogy halakol egy kicsit a játék. A egyértelmű néhai jumpokon kívül. Tűnt meg. Adtatok nekem cuccot. Jöjjön mehet még. Jöhet. Miha, ez Miha, ez is Miha. Van, de akkor megpakoltalak. Mi? Ki tudta meg hogyan és miért, hogy... Hogy? Ja, hogy ti már ott tartotok? Én csak követem az egyetlen egy embert, aki mutatok a térkép. Meg vagy! Hogy... Miket kaptam? Miket lehet eladni ebből? Jó, meg követem sikét, nem akarok lemaradni a dolgokra. Jaj! Engem? Én visszajöttem a barlang bejáratához, ahol az elején voltunk. Vagy ahonnan elmentünk a kalózokhoz. Mi? Itt vagyok, ahol felmásztunk, és találtál két ládát, amit nem találtunk meg Siki nem a perceptionnel. hídon van, Siki alatta van.
Siki a híd alatt van. Azon ment tovább, mert azt hitte a híd felett van. Itt vagyok Mihával. Nem veszítem szem elől. A kútban nem víz van! Max leugrott a kútba, akkor menjünk utána. Mondjuk azt mondták, hogy ilyet ne csinálj, hogy baját leugrott a kútba és követett, de... Várjatok meg! Barátok! Te most hova tűntél? Kút! Ja, kút. Én azt hittem, hogy viszont lehet írni. Aj, már egy pohárral! Miért flexenszerünk mindig a... irritid repüléseddel amúgy? Miért nem ugrasz, mint egy normális ember? Mert egy csugrásom van, ami litit repülésem van. Az utc. Nem, ezt lecserélte. Time to get going. Ups. Hello? Legalább most már nem vagyok fáradt. Egész hosszúnak kellett. Hidratáljunk. Most mész Crozó is kapott. Igen, azt néztem. Scratch talált valamit? Hova mész? Jó, most már meg tudok állni, mert hát ha így... még utolérhetem az embereket. Ezek egyetlen egy dolgot kiveszi a játékomból az, hogy bármit meg átnézhessek, mert már mindent átnézelek. Miha itt társ. Scratch itt talált valamit. Something over there. Nothing interesting buried here. Invisibility potion. Fel is lett porszívozom, mert elvertem olvasni. Mit akarnál még olvasni az Invisibility Potion-ről? Mármint a többi cuccot. Ó, én csak a puksot vettem el. Na? Mi ez? Hát, hogy átugrottam és most a vízbe vagyok lélekgolyóként. Akkor nem ugrottál hát végig. Valaki elmegy 200 pénzt kifizetni? De nem tud valahogy átrepülni meg? Hova? Nekem is ez volt a térről. Akkor megyek, megveszem. Csak addig akkor ne csináljuk ja, semmit a izével. Crozó meg... Oh. Nem hiszem, hogy csirkealban van a izé. Hol az a haszontalan csontember? Várja. Vissza kell emlékeznem, Sikinél van. Csontember? Nem, Gyűjjó, miért tudok idézni, én még csendet. Ja, az nálam van. A Gin Ring. Oh, I see. Fate does Tudod thou volna ezt is? require a new ally? Oh, Mert csinálod? thou must return. This is the Nem price of sem. balance. Well, can Kopt, azzal próbáld megtekerni. by doom and dusk I strike thy name from the Nem lehet oda menni a mégsendel sem. Miért nem lehet oda menni? Cannot fly there. Szia, Scorzi! Köszönöm. Cannot find the path. Akkor próbáljuk meg még egyszer. Esetleg innen valahonnan. Ó. Ez nagyon unalmas volt. De valaki már rálőtt egyet! Én nem, én az te üzére akkor- lőttem, de a falra. Oh. Késerke nem bírja vizet, hát látod?
Srácok, én nem tudok oda átugrani. Ha már egy pillanatra a fegyveredet, Korzi. Várjál, tudok jump-vizelni? De. Nem tudod? Csak aztán egy pillanatra a fegyverem. Nem tudom kivenni a kezet. Láciuszokat csapkodok azokra, akik elém szaladnak. Én Skorzi után szaladok. Köszi. Tessék, visszakapod. És mi van? Ahogy itt jöttünk ki. Polgár. Hol vagyok mi? A kút elején volt utoljára. Mit észleltél? Nem tudom. Ah! Hihihi! Sword Coast Courier's Key. Olyan érzés van, mint a Szuszocsi, tehát a óráz nélkül. Ja, ide kéne jönni ásni. Ma itt The vagyok. circus of the last days has returned. Srácok, See én megállok egy dryads, picit gin, WC-re, nem and bánjátok. dribbles the clown. Valami megölte a Back with a csirkét. new act. Ah, most beszél Skorzi, szóval tudtad, hogy itt van. Két sárkány, itt villámsárkány. Skorzi nem azt mondta, hogy megáll? De. Megálltam az egyik budi, beültem a karakterembe. Ó. Á, szóval te így játszott ki, hogy Max ne haragudjon meg, hát mert előre szaladt. The hunter has nothing to say to you. Hogy? He seems to have other things Nem, on his leülök egy mind. padon. Csak tudod, nehéz úgy játszani, hogy csak walking szimulátort játszom. Mert mindegy kilútoltok előlem és nem látok semmit. Ez a co-op experience. Oké, nem azt mondtam. Clearly walked into Igazából some kind azért of csinálok bármi ceremony, más, but mert it's nothing that you recognize. Szóval töltöm az időt. én is igazából csak a azt tudtam ki általában, amit ti elhagytok. We would not normally tolerate outsiders at a time like this. The slayer of Ketheric Thorn. Well, these are strange times indeed. Akkor még nem is Szorának hívták, csak szólok. Azóta változtatott nevet. Ne engedd, hogy a nagyi beszóljon. A fine trophy. Perhaps you would like to claim another. Baldur's Gate is haunted by many things, but one of its most insidious is the vampire Cazador. For years, his foul spawn have stolen away innocents at night, whisking them back to his palace. Recently, they struck our camp. They took our children, every last one, our whole future. They tore us to pieces. Vampire spawn and werewolves. I have never seen a vampire's lair so heavily guarded. What's left of my tribe is wounded and broken. We cannot stand against him to save our children. But perhaps the Slayer of Ketheric could. Szerintem tudom, hol kéne vinni azt a Rian. Csics, igazából senki nem bírja a vizet, mert bele is egy nagyobb vízbe és megfullad a karaktered. The main entrance is blockaded, but there is another way. Near the park, you will find a broken tower, mid-repair. Climb the scaffolding, and you can enter his palace.
It may be watched, but you will not walk into the slaughter that we did. Kettes. Then we will settle for blood. Kazador must be destroyed. For the safety of the city, and to make sure no one else must feel Szerintetek our pain. enchantolt a weapon? Nem, szerintem sima fizikai atakat izél. A vámpírvadász Szerintetek ki halberd. tudom tőle If lopni? you do this, our entire tribe will be in your debt. On our honor, it will be Megpróbáljam? repaid. May the gods keep you, and damn Nem hiszem, your hogy ér enemies. annyit. Akkor jó. Mi az? De mi van, hogyha nagyon menő? I pray you will succeed where we failed. Neki is izéje van, every óriás last botja. vampire parasite. Meg galambjai. To lose our children is a tragedy. To fail so utterly in saving them is something else entirely. Ulmer insists the tribe is not cursed, but Megmentjük a gyerekeket, a gyerekekről kiderül, hogy vámpírok, és Astarion befogadja a gyerekeket, és jó emberre tér. Ó, tényleg leszpoilereztem neki karakterendinget. Azt jön meghal a napod. Lézából lehet izét csinálni, anyafigurát. Mama! No screaming children. Hát én nagyját csinálok belőle. De azt a izét ma úgyis kihagytuk. Karcolás követek. Srácok! Találtam itt a domboldalon egy olyan papírt, hogy Household Prayer, és az van ráírva, hogy Lathander to light, Saloon to guide, Kelmvor to judge, and the passage will provide. Vetlenül vershez adtam. Back off! I found these apples first! Szereztem egy tojást. We got here first, friend. You're welcome Jól to whatever kivettem a scraps we leave csirkéből. behind. Ó, a többi csirkében is van vajon? If you're here to fill an empty stomach, look elsewhere. Folks swarmed what little was had, stuffing their pockets. Bloody animals. Nem. Ez kakas volt. Ebben nem volt. Aznak is vett ki a tojásaid. Figyelj, én odaadhatom a kakasomat, ha gondolod. Ott... Refugee, izé, kisgyerek. Meg ott van Zorro. Ó, ott a csajszik, akinek nem mentettük meg a férjét. They got me signed up to learn to make pots, which is dumb. I'd rather learn how to kill cultists. And I bet you'd back me up on that. Belrúgott, vagy mi? I'm really worried about Umi. Olyan olajba rártütöttünk szét, ami... Olyan olajba rártütöttünk szét, ami miatt megtámadtak minket. Na, akkor Csiki majd felszedünk. Your face is familiar, Temporarily but it hostile isn't Danis's face. Szóval Clickety Hills. His is the only face I want to see. And Oh. I'll never see it again. Zorro. So, you survived. That's more than many of my kin can say. Miért nem vagyok a kinked? Én is elfagyok, hogy mi ez. It's mainly anger. Irritated? Ő nem irritated. Zevlor was supposed to lead us, but he froze when we needed him most. I haven't seen him since the massacre on the road, which is lucky for him. Nagyon szomorú vagyok, hogy kattintottam egyet, ezért elkezdődött a beszélgetés, és utána valamiért ráütött a hordóra inkább. The once proud tieflings of Elturel, reduced to beggars.
És meghalt-e? Úgy idével beszélgettél? Igen. Azt mondta, hogy aggódik a mi miatt. No, és úgy mondta az, hogy... Új pac. Thinking of trying to get into this barn? Don't. Not this one. Eddig nem akartam bemenni. Now piss off. Igen. Eddig a percig nem érdekelt ez az istáló. But I'm bushed. I ran for Szia, days Bush, to én get Miha vagyok. someplace safe, and then found out I'm last in Yeah, line to shut get up. in, because I'm a hobgoblin. As if I could change that. Tüm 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 tüm. Tüdüdüm, tüdüm, tüm. Repülve csalás. Oi, what in Helm's most holy name are you doing here, citizen? Oh, investigating, are you? Well, my deepest apologies, detective. Szerintem nem is. Pull the other one, pisspot. You're coming with me. We'll see what Menip Nestor has to say about this. Never wanted the easy path. Szóval, hogy elvittek. Szerintem elvittek. Haha. Donations? Do you know advice? The refugees. If you don't have anything to donate, you can get going. Persuasion, szóval... Valószínűleg igaz. Kakasnak két tojása van amúgy igaz? Nem tudjuk. Leckeznetek milyen szám? 12. Fel tudtak húzni. Ja, plusz 18-an volt. Ó, nem tudtak felhozni. But you better not be lying. Mert a börtönben vagyok. Mert Siki már ilyen nyugodt ember. Őt már nem lehet felidegesíteni. Érted felhúzni? Aha. Funa börtön. I say, terribly decent of you to come over and exchange pleasantries. Oh, how kind of you to say. I have been growing my bristles out. It's something of an art, you see. Ja, hogy sem nem kérdezhetem meg tőle, hogy mi volt itt. Ez faszak. Úgymond csak 3 mínusz HP. Karcsolás! Explosives. Now Now give me some room. I need to make sure the rest of these donations are safe. Te mit csinálsz itt? You try and find whoever is responsible for this. Megsüketített. Mainly. Mondta, hogy igazam van. Hol tűnt Scratch? Nem csináltak Scratch-el. Biztos nem robbantunk fel a fenébe.
Seems Na we were most miért patrolling fogyott around ki? a powder keg. Glad I didn't get burned up. Azt mondok, mi született. Ízet olvastam. Itt ezt a... Nestor's warningot, Nestor figyelmeztetése. Rászólt. Very well. Hogy hívják őkre? Gárdokra, hogy a donation az a refugee-knek van, nem a ő kajájuknak. Na most van az, hogy hátradőlök, megölelem magamat és nyomogva. How, Melipet? Must thou stareth so? Nézem, hogy Sikimet beszélget. Én úgyis megdobom Szarkanát. Akkor nem. You can't fathom how this skull could be made to talk. Nay, sir, hides within me. I am merely a skull, nay more and nay less. I call myself Marvin. Thou mayst do the same. Unfortunate, nay, ineluctable, perchance inevitable, to be confined in such immuring quarters. Thou wishest to escape the confines of this prison, doth thou not? I can helpest thee for the cost of 2 riddles. Answer me true, and I shall teleport thee to safety. Answer me false, and I shall teleport thee near the guards. I don't know, riddles? Gondolom. We beginneth to delight. I fly, yet not through the firmament. I bidst and biddeth and bidst farewell at night, and welcome thee in the morn. I am part of thee, and follow whither thou guideth. I am clothed and claddened all in black, and flee the light. Yet apart, I wouldst be known. Name me. What the f... Gondolom Shadow, de most már megvárom Maxet, hogy toljon egy szévet, mielőtt megvernek a katonák. Azt hiszem. Meg ez a kérdés, hogy visszakapom a cuccomat. Kirújtolod az evidence-es ládát. Már ha oda teleportál ki. Köszi Max! Megvárom még. Kiírta a savinget? Nem tudom. Marvelous deduction. A shadow. Na, akkor jól sejtettem. And anon, riddle the second. I am battered, but never did bow. Ugrálok a térben. Bears the blunt of endless blades, but I can never move. I never did sweat, even when the summertide sun didst fully heateth mine brow. Name me. Mi? Envia? Nem tudom. És? Nem figyeltem. An anvil, forsooth, thou hast maketh me most fustian. Is't thy will to forsake this decrepit cell? Hence with thee then! Savour thy freedom, for thou cannot claim it still. Away! Megtalálta a fejet? Nem. Valami beszélik kupanyáttaját. Miért mindenki bűnöző?
Nem tudom, hol a kiárat. Storage room. Elmegyek a storage roomba, akkor már kilapom a katonákat. Hány körig vagyok még láthatatlan? 9 turnig! Arra nincs senki. Gondolom a nagy kapu a kiárat, nem? Nem tudjuk, még nem értünk ott. Jó lenne, hogyha már nem lennék letargiás. Már behoztuk szarajtót. Na, amit mondtál, mi? Ki volt ez a csávó, aki mondta, hogy az őrök ne egyenek olyat? Nestor. Gods, any one of us could have been blown to smithereens. Még szerencsé, hogy csak Max robbantva. Nem tudom, miért mondja ezt. Glad Nestor sorted out those trap toys. Nasty business, that. Wonder we're being replaced by steel watches. Lord on the rack, give me patience. These protesters keep harassing the refugees. It's horrid. I just hope the Ilmater Temple opens up aid again soon. We need their help here. Glad to see you. Glad to see anybody, really. It was a lonely road getting here through those abandoned farmlands, and I'm a sociable sort. Thought I would have noticed some explosive teddy bears lying around. Guess not. Well done, I suppose. Nem felrobbantál? Nem. Szóval megkeresni, hogy ki a fennem robbantott. Mi ezt már tudjuk? Mi? Ki? A nemes csókát valakik megblackmailelték. Ja, akinek a házába lementünk a pincébe, és ott volt radakat tűzijáték, meg le volt írva, hogy tömtele a macikat tűzijátékkal. Tény, azt még ugye nem tudjuk, hogy ki adta ki az utasítást, hogy tömjünk meg minden macit. De én félreértettem és szétlettem karmolva. Oh, gods! Are they gonna see it? What happens if they don't see it? Hármas. Yes! Oh, goodness, yes! I am a good dog! Fantastic Ez tényleg stuff! szuszú. Nézd, aranyvisszózó. Yes, you're lovely. You can come back. És ugyanilyen szép masni van szóval én is. Here we go! Here it comes! Yes, yes, yes! Várjál. Először a titkos szuper készletem. Hozd! Mennyi naptát van neked? Működött. Mit szó, most elkezdjél beszélgetni senkivel majd, hogyha befejezted ezt a beszélgetést? What are we gonna do in the city?
Várok. 2 szuszú. Oké. Köszi. Most alszik éppen mellettem egy gárd. Azt hiszem kijutottam a pizembe. 2 szuszú. Oké, most már beszélgethetsz. Itt van a fehér, az arany. Nevetnek a fülembe. Valaki csinált valamit, vagy? Kimentem a börtönből! Naughty, naughty, naughty little mouse. You have disobeyed your father's wishes one time too many. Feltételezem, hogy én csináltam valamit, mert esélyem sem volt elsétálni előle. That she herself becomes Nőnök, senki csinál valami szélesek össze. Ez az abszolút When you umjele. gaze long into the abyss also gazes into you. Another will embrace what you have rejected. And that other will be your death. But your father Nem fogom megtámadni, az tény. Kettes! Milyen Nem kettes? tűnse ki. Egyes! Jöttél, most látjátok a beszélgetést? Cutscene-ben van meg. Jó, engem kivágott a cutscene-ből. Ó, hogy a te karaktered Lord Balnak a chosenje volt. Snatches of your story written in the blood of 1,000 victims. Years spent in worship of Baal, leading his savage congregation in prayer, sacrifice and slaughter. You were their master, and he was yours. A cruel master, a dread lord, a devoted father. All is as you feared. You are a spawn of Baal, his heir, his scion. Elég egyes. Ja. Nem. Nem. Egyes szerintem. Ja. Általában, amikor visszaemlékeztél, amikor megöltél egy macskát, szóval... Free of your urge if you don't confront your past. You are not the last of your name. Not yet. There is another. The abomination wrapped in flesh you saw in the colony. Orin, it's time for a family reunion. But be wary of your confessors. Will friend turn to foe, knowing what you are? My most esteemed guest, we meet at last. I am Lord Enver Gortash. You are the prison bearer, slayer of the dread General Ketheric Thorm. I welcome you to Baldur's Gate, my city. Nem, hogy te ide jöttél. Nem az én választásom volt, azt mondtátok, halljak meg. Elfutni meg nem tudtam, szóval börtönbe zártak. És a börtönből kifelé menet ezt kapott el. Mert ugye a töltő képernyős kiárat elé kell rakni egy olyan katonát, aki elől nem tud elmenni. Szóval. This city will never be yours. Jó, oké. Nekem az is jó. Egy HP-n van, de csak nem öl meg. I admire your audacity, but it'll be the death of you. Ketheric had an army of corpses and a crumbling tower. I have a city and an army of steel. It will be better for us both to resolve our differences amicably. And I have the perfect venue for a face-to-face meeting. Allow me to formally invite you to my inauguration. Make your way to the ceremonial hall.
Be tudunk most már teleportálni a helybe, de... Kicsit úgy érzem, hogy lecsaltam a fele játékot. Ki tudtam teleportálni. Glad to see you. Ki van pakolva az inventorim. Oh, to be fair, for a miserable collection of shabby hovels jam-packed with wretched refugees. Lord on the rack, give me patience. These protesters keep harassing the ref. I just hope the Ilmater Temple Ja, nem, csak nézegetem a dolgokat. Ja, csak hogy véletlen pingeltél. Don't pay me any mind now. Az. I'm just Azt trying to néztem, make hogy sure hogy lehet. everyone gets fed. Yeah. I took you for one of them for a moment. The refugees, that is. There we go. You're a recent arrival for sure, still bearing dust from the road. But you have something they lack. Dignity. These wretches have nowhere to call home, nothing to live off but what they carry, and nobody to help them but themselves. And me, of course. Me? I lighten their load. You'd be shocked by the sort of things they bring with them. Gold and jewels, they can't easily exchange. Heirlooms, rarities, sentimental items, even cremation urns. Alas, Ha you érintett can't Csics, hogy eat haló, grandmother's szerintem adott ashes, meg már szűz nor can you easily paradicsusnak a trade a 200-szor. golden candelabra for a bowl of soup. That is where I come in. Yeah. Liquidity. Their Their heirlooms for my gold. Let's go. Isten, miért van ennyi izé? Is that so? What a remarkable coincidence. Or perhaps not. These are desperate people. Who is to say what lengths some of them may have gone to, just to earn the money to survive? A tragedy, really. But we must not judge. Perhaps I could show you some of my special goods to take your mind off this ugliness. Kettes. Nézzük, mi van. Ja, nézzük meg, mi van. Perhaps you are cannier than I first gave credit to be. I have some very special wares reserved for exclusive clientele, but I think you've earned a peek. Just a merchant. At least look at what's on offer before you embarrass yourself. Azt a mocskos. Nem jön. 5 lila áruja van egyből. Hát nem csak egy árus. Ő jó, az árus. Van egy köpenye, ami uralom a személyek fölött spelt rak. I'm paid to take down troublemakers, so don't make trouble. A legfelsőbb védelmek köpenye koncentrálás közben hozzáadod a varázslási módosítódat is a mentődobásokhoz, mindhez, plusz egy bónusz a páncélosztályodra. Ho-ho-ho! Állítólag már mellettetek, hello. A picur zúzó. Zúzó. Én neveztem el így. Ez a fegyver eltudás után visszatér tulajdonsághoz. Törpedobó. Egy törpe, aki ezt a harc kalapácsot dobja, extra 1d8 zúzás okozta sebzést okozol. Ha a célpont egy nagy, hatalmas vagy gargantuán lény, csapás további 2d8 zúzó sebzést okoz ütésenként. És aki elvetted legalább a healer nyakláncot ahhoz, hogy potítjál? Lehet nem. Ja. Itt van Sethan.
Szetan képes Szetan csökkentésére, és Szetan spirituális nagybaltájának megítéléséhez, ez is gagyi. No, ja, a macska gyilkosságra írtad, hát Max, neki ez egy átlagos hétvége. Campfire, meggyújtom. Let's go. Mit kapcsolgat ki be a Pass Without Trace? Mert Scorsy körül van. Ja, a Scorsy körül van Pass Without Trace. Ah. Igen. Ja. Akkor nem minden semmit nem kell nekünk. Nem nagyon hallottam olyat, ami érdekelne. Megvesz a póklovas híját, mit szóltak? Oké. Póklovas híját? Plusz 3 bónusz a kezdeményezési dobásokhoz, ez nem érdekel. Előny az észlelési képesség próbákhoz. Az érdekel. Ezért megvegyem szerintetek, vagy inkább vegyem? Megveheted nyugodtan? Szerintem nyugodtan meg. Tényleg csak azért rakom be, ugye, hogy bent legyen, íme a második slotomon, azt legalább legyen így elég. Nekem is csak a haste miatt van a íjam. You see to peruse the special goods, I take it. Trade secrets. But I can guarantee you that nothing I have to offer was stolen. It was all given happily and willingly. Annyira vicces, Scorsy közben ott kacsázik háttérbe. Eliszedelem az íjam. Leesett rólam az izé is, nem? Ez Elixir of Viciousness meg rajtam van. És akkor most merre? Most megyünk akkor arra fel, merre te voltál eddig. Véletlen volt. Mindenkinek jó? Ja. Nekem jó, amúgy találtam egy két tekercset BTV menet közben. Scorsy lapott 2 tekercset. Nem loptam, nem volt piros a láda. És az őrök is lassak voltak. Az én őreim nem voltak lassak, mert véletlenül izé leütöttem egy izét. Vödört. Egészség. Bloody dogs. Hey! Verd meg? Hey, Maxre gondolt! Mi? Biztos? Felmászer nem gondoltál. Kortparti futárak. Welcome to Sword Coast Couriers. To send and to serve. Delivery not guaranteed. Szerintetek láttuk a izéket, amiket a Scratchnek a gazdi javít leveleket? I'm alive and well, aren't I? Nem Earning akartam an honest kinyitni. living, serving my community. I've plenty to be happy about. Though, I will admit it's been tough recently. We've had to cut down our courier routes. Too risky with that army rampaging nearby. I'll tell you, it's left me in a right pickle. I've sent what I can by pigeon, Pikliben lett but hagyva. now something's attacking them and all. Become a postmaster, Danzo. It'll be easy. Nobody mentions having to spend your evenings hunting for pigeon carcasses, do they? Nem tudom, hogy beszélgetés van, nálam kantinyó van csak. Nálam is. Van ötleted, hová tűntek a madarak? Megkereshetném a galambokat neked, a díjam nagyon kedvező. Szívesen megnézném. Sok szerencsét hozzá, nekem nagyobb problémákat kell megoldanom. Segítsünk neki. Alistark! Not the Szia, Stark. Szia, Stark. Normally they fly true Szia, as an Stark. elven arrow. Something nearby is snatching them. I can tell you that much. Akkor most kedvezik a díjaim? Vagy boldog vagyok? Well, if it's not too much trouble,
I'd be much obliged. Any letters you find, bring them back to me, unopened, of course, and there's some gold in it for you. Don't suppose you've, stumbled across those letters yet? Much appreciated. Better not be cursed. Csak földerítettem a Pigeons are very terepet neked. sensitive. They can't fly straight if they're disturbed. Nem tudnak egyenesen repülni a zavart pigeonok. Na nézzük. Azt mondta, boltatlan kell. Ja, azért próbálnék rákeresni az Undelivered Letterre, de... úgy látszik a... zöld az enyém. Upsi. Azt mondták, a tábla felé vannak a pigeonek. Ezért felrepültem megnézni a pigeont? Ott fönn mondták, hogy a templomnál van. The priests will open the temple up again. You'll see. They're good people. Milyen rózsás kaliszta a neve? Mondj. Ennek az a neve, hogy rózsás kaliszta. Ja, szerintem eladtuk a... csókánál lévő... mi? You notice the Tressem guards a shiny ring. Ki a macskája ette meg a galambokat? Nem, ez nem Gia Tressimje, ez egy Tressim, de... Gia Tressim az a szárnyas macska. Egyes vagy kettes? Egyes. Kitty? How vulgar. You can call me... Actually, it's better if you don't call me at all. That'll be all, thank you. Srácok? Lelépek egy picit, mert el kell intéznem egy telefont. Rendben. Jó, nem lesz netem, valószínűleg ki fog dobni a játék. Kes. Discordi. Utána érkezem vissza. Rendben. Oké. Sziasztok addig. Szia. Kettes szeretném megkérdezni. Egyes szeretném megkérdezni. That's for me to know, isn't it? Barátom! Take it. Curse this bleeding heart of mine, but use it well, you hear? What of them? I don't dirty my paws for anything less than pheasant, I'll have you know. Ez a situation. Nem tudom. Gondolom, hogy meggyőzted, hogy a gonosz ellen harcolsz. If it'll hasten your departure... I ate the pigeons. Are you satisfied?
I prevaricated before. Pigeon is my second most favorite meat. Importance is relative. A letter may be important to one. A growling belly may be more important to another. But let's not get bogged down in semantics. I believe you were just leaving, weren't you? Ta! Kettes. Ja. Majdnem amerre nyomtam, mert félpattan, mert Miha rászavazott. Bocsi. In service of not having to make any further conversation with you, I concede. I'll be on my way then. There are a few places in the city I'd like to visit. I might have sussed some interesting items I'd rather like to get my paws upon. If I find anything interesting, I might even be willing to barter. Might. Ta-ra. Away. És tovább szállt a macska. Ring of Blink. Ez se az a hírő, amit én kerestem. megkapta azt, hogy milyen aranyos kis mancsai vannak egy gyerektől. Ugrott a törpénk. És felmegy ő is? Tőre? Ja. Mi ezen a tetőn voltak a pigeonok? A pigeons. Jaj! Gondolom ne nyissam ki a levelet, vagy kinyissam? Azt mondta, hogy undelivered, ezért kapsz ezért. Ha nem kell a pénz, akkor nyissad. Mindig rátok bízok. Bukjunk egy 300 goldot a egyik receptjét. Gyerek nagyon akarja a macskát, most már azt mondta, hogy nincsen rajta nyaklánc, ezért meg akarja tartani. Melyik cicet? Azt. Az a gyerek pofázik. Random mondogat dolgokat, tehát hogy csak ilyen random gyerek, ne csináld! Stumbled across those letters yet? Egyes vagy kettes? Ezt azért, mert nem nyitottuk ki leveleket. Azt nézd, hogy megnézegetjük egyesével, hogy belerepülnek a számok, mert biztos nem kapsz rá plusz egyet. Megnézegettük egyesével a számokat. Yes, fine. Just give me the letters. Still sealed. Thank the gods. You've no idea the kindness you've done me. What a relief. Yeah, 307 pénz. Ugye 500 pénzért lehetett donációt adni a izéknek. Bet you want to know all about Stelmane's murder? Hottest topic in Rivington. Apart from the March of the Absolute's army, I suppose. Got today's edition of the Baldur's Mouth Gazette right here. You want one? Két arany egy újság! Ne feled, hogy jobban az egyet, jobban nincsen ezüst meg ilyenek. Adj neki 2 aranyat. Ugh, that's all anyone ever wants to read about. I don't see what all the fuss is about. The Absolute isn't even a real name. Excellent. You enjoy that one, all right? It's really gory.
Glory. Glory, glory, halleluja. Hát milyen menő ez az újság? Ajánlom megnézni. Most már félek. Ó! Korsast meg akarják koronázni. Kivéve, hogyha előbb odaérünk és felrobbantjuk. Amúgy simán lehet, hogy Lord Gortás valami schímet tervez ellenünk, és meg leszünk gyilkolva, hogyha... Szerintem a halott hármas egyik tagja biztos nem ilyet akar csinálni. Na majd amikor tényleg halott lesz ez a hármas. Cing-cing. Na menjünk be. De csak körbe se kell mennünk, mert valaki bentről kezdett. Szerintem kiította volna az acél megfigyelőt. Szeretném jelezni, hogy blindsightjuk van a robotoknak. Tessék én, mert tök nyugodtan ki tudtam volna teleportálni. Mi? Nézd meg, beljebbről teleportáltam ki. Ott voltam, ahol fel van fedezve az a karika. Meant to solve the open hand murder temple? A Worms Rock Fortressből. Bezártak a bőribe. Finest fish caught this morning. What'll it be? Hogy traders. Elég sokáig tehát írtam, megnéztem, hogy nem ilyen beszélgetés lesz. Végeztem. Szerintetek meghalok, hogyha elmegyek azért a Wooden Chapter? Nem tudom. Szóval hozzám érsz. Mindjárt kiderül? A élek? Volt benne egy nagy healing potion, meg 25 gold. Pusztát és rózsaszín festék. Mert túl sok rózsaszín volt egy mondatban. Fehér és skarlátvörös festék. Ja, mindet. Véres szilva, rájzöld. Mondjuk a véres szilva is jó iző lesz. Kitöltő, hogyha nem lesz éppen fehér és skarlátvörös. Megvettem, úgy vettem. Góri, halleluja. Jól sejtettem, hogy a világ legritkább izéje a White and Scarlet, ezért abban csak 3 van. Exactly. Pleasure isn't just physical. Van valami, amit eladnak? Most 500 goldja van a csávónak. It will when you've met the drought. Eladni? Nézem. Ez mindent tudok szolgálni ezekkel. Miért van nem egyre több törött Moon Lantern? Ezeket eladhatom? Eldobhatom a kembe, hogy kell valakinek? Nem kell. Hogy van, nem vetted ki a ládát? Nem.
Nálam volt egy sor. Ó, még mindig van egy sor. Itt sor, micsoda? Mullet, törött mullettet. Na. Amíg jósoljátok át a cuccokat, addig mindjárt jövök. Hát akkor... Jó étset addig, amíg vissza nem jönnek a többiek. Doesn't make any sense. Nyom. It will when you've met the drought. Oh, Father, give me strength. They won't care about stupid lists. It has plenty of spare beds. Wherever we meet, we can run with 10 other people and pray none of them has sticky fingers. It's good for ya. Do you two have rocks for brains? What were you thinking? Ah, here. You haven't even got inside yet. I am not going inside. Brothel, pleasure house, den of decadent delights. So loud. I'm here. I won't let anything happen. Slow down, look at you. Na, visszatértem. Mate, it's your birthday. You deserve to cut loose. Yeah. The librarian does this thing with her whip where you're on all fours and... I can't hear you. Such a prude. Birthday boy's just nervous, but don't worry. Everyone in Shires's caress is a professional. Also has There's food shortages. Rationing. We can't eat anything in a brothel. Listen, it's got private It'll rooms. make you feel better. And all-round pleasant Shires's caress isn't just about wetting your whistle. There's dancing, dinner, drinks. Exactly. Pleasure isn't just physical, it's a state of mind. That doesn't make any sense. It will when you've met the drought. Like They're what? twins. I don't know. Oh, Father, give me strength. Why does Worm's Crossing have so few lodgings? We need at least a The Absolute's armies lay siege. They won't care about stupid lists. Great. Wherever we can run with 10 other people and pray none of them has sticky fingers. Do you two have rocks for brains? What were you thinking? Ah, here. You haven't even got inside yet. I am not going inside. Brothel, pleasure house, den of decadent delights. So loud. Na itt is, hogy... Nincs több cuccotok cserére? Aha. De van egy picit. Csak pont én is kimentem. The librarian does this thing with her whip where you're on all fours. Egyszer. Ez mehet Mihához, ez mehet Mihához. Küldök egy nyakláncot, Miha. Mert nem tudom, hogy esetlegesen sztori elem lesz-e, mert a Household Prayers mellett találtam egy padon. Ugye a Household Prayers volt az, amelyik azt mondta, hogy 3 isten, ezt csináld, meg ezt csináld, meg ezt csináld, és akkor ők megmutatják az ajtót, vagy valami ilyesmi. Megküldtem a végét. Semmi. Hátradőltem szúnyantani egyet, még senki nem volt itt, aztán most kinyitottam a szememet, és kifolyt a könnyem. Lehet, hogy ez ég a szemgolyóm, de... De jól... It will when you've met the drought. Oh, Father, give me strength. Még trédelsz, vagy? Nem. Szerintem elvette az összes cuccodat. Véletlenül. Csak szólok, hogy nekem nem működik a shift tab jelenleg. Azt mondjuk nem jó. Kijelöltem 3 darab könyvet, mondom.
akkor visszahúzom a cuccokat, amiket elvettem. Kijelöltem 6 darab cuccot, és így nézem, Mihálynak üres lett az inventory-ja. Ez Mihály... Nem tudom melyik most tiéd, de tessék. Nehogy véletlenül tesztkorjaidat küld el! Ne! Lanternjai. Köszönjük meg. Nem tudom, hogy volt-e vizet, de akkor cserébe most az összes potidat elveszem. Visszaveszem meg a diszter, még újabb lockpickemet. Meg a kövemet. Oké, mert mindent visszavettem, ami kellett. Nem várja a drogom. Mi? Do you two have rocks for brains? What were you thinking? Adtam neked bombát, könyveket. I'm not going inside. There's a house. Den of decadent delights. Bombolotov. Se az eszhetetlen tizét. Az örökké tartó bort. Hát, hogy láttad, hogy van örökké tartó borunk. Örökké tartó borunk. Jó. Let's go. Egyszer berúgsz tőle, mindig berúgsz tőle? Nem. Sometimes acid! Másodjára kapok acidot! Néha acid van benne, néha örök bor. Ah! Szerintem ez egy átverés, nem tudom, kitől szerezted meg. Én sem. Most már megeltem a drogot. Mi elhagytuk a Worms Crossingot? Nem. És egy kis attanyilakat. Technikti elhagytuk. Köszi. Tényleg a diája, azt mi is, és diája, azt mi is megvettük. Stark, neked hogy tetszik? Mi egyszer játszottunk vele, aztán... Aztán nem. Itt van fönt küldje, azt nézzük meg. Oké, én is mindjárt felrepülök. Oké, felrepülök. Hova kell felmenni? Igen, megoldom. Éppen föl lehet jönni létre. Én annál jobb játékos vagyok. Akkor lesz, hogy sekinek ezt a szekrényt kirúgnia. Everyone at Sharess's caress Ez hippi szuper! Oh, eltörtem az összes hülyem. Most nem szerintelik a Fall Guys az All-Stark. Ez valakinek van ízlése is. Hogy nem zuhanós rát az szülendráikkal. Büszke a Jakret Stark. Listen, it's
Itt az ideje zuhanni, srácok. És jó, mit szerinted? Bonta. Be kell menni? Igen. Itt várom bent egy szekrényen, több ki kell nyitni. Ha jó. That shapeshifter's key unlocked the door. Interesting. Volt nálam kulcs. Oh. Elrontottam egy perception dobás. Blood near the bed. You notice some blood has pooled on the wooden floor. Nyomozás. Persze én, hogyha nagyobb módosítókkal mentem volna oda. Mennyi módosítót? Itt nem az volt a lényeg, itt azt, hogy na te el. Minden nem számít módosító. Újra dobjon, 4 van. Ja. Most dobhatod? Szóval dobod újra. Ez sztori száll, úgymond. A két véglet. Engem nem érdekelnek a módosítók! Azok gyengéknek van! Egy szós módosítja hozzáállást, nem? Legmenőbbek a dénok, ja. Megtaláltuk a maradék részét izének? Szerintem nem, szerintem csak kívüzeli lábat vagy valami. Oh, nem, ez egy beszélgethetős. Van nála egy kulcs. Gyorsan meg tudom, miről szól ez a izé? Oh, oké, nem tudom. Ennyi. Mert a beszélgetés nem érdekelt a izé. I know this key. It's identical to the one held by that corpse in the tunnels. The corpse regards you lifelessly. Ki vagy te? Ennyire meg szeretnéd tudni a nevét, amit tudunk? Tessék, ott van fiam, Goldring. Megölte a fia. Na hát tudjuk, hogy ez egy shapeshifter volt. 5-ös, 6-os nem mondja el, mert nem tudja. 2-es nem mondja el, mert nem tudja. 3-as vagy 4-es. És a 7-es? A Leave? Oh. Nem, a What does your son like? Oh. Look like. Igen, érdekel, hogy szeretnél animét nézni. De az, hogy néz ki, az már jobban érdekel. Like me. Dresses in A vörös tepe. Na most már viszont akkor kell egy név. Emlékszedik, nem tudtad? Dolor. Eddig is tudtuk, hogy a piros törpének Dolor a neve. Tényleg? Igen. Akkor mit? Hol a fiad? Anyász! Jé! Mintha valaki megmondta volna. Ennyi volt, megmentedem az osztószlóarát azért. Szegény szusz. Akkor beszélgetek a Starkkal. De igen, Stark, nekünk is tetszett maga a játék, csak... Nem tudjuk annyira... Na akkor mi legyen? Megmondó kapitány az utolsó kérdés. Meg miért nem játszottunk a TI-jel el? Na sose egy helyen kezdtünk, ezért az 3 órás sessionből az volt 1 óra, hogy egymás felé futottunk. Á, igen! Megvan. Ja! Azért vettük meg, mert milyen menő lesz ketten, vagy több, akár többen túlélni dinóként. És ezért ugyanazt a spawnt választottuk, kidobott a map 2 ellenkező sarkába kb. Legalábbis úgy olyan érzés volt, amikor baby sharkként szaladgáltál az erdőben. Majd jött egy felnőtt T-rex, és rád Fortnite dance-elt. Hát mint ahogy mondtam, a 4-es, az valószínűleg nem tudom. Azt mondd melyik? Na azt mondd, hogy melyik nem.
Ha azt mondja, hogy hozzá volt kötözve az ágyhoz, akkor lehet felrobbantom viszont. Nem tudom, lehet, hogy 4-esre is csak... Az a gáz, hogy eddig mindenkit ok nélkül ölt meg, vagy azt mondták, hogy a rituálé miatt. Ez sokkal össze, mintha nem mondott volna semmit. Mert eddig tudta beszélgetni. És nem tudom megkérdezni, mi van a szikretje. Nem is tudta volna. Hát... Tudod... Vigyázz módson karcolás. Hogy úristen, találtam egy potion-t, hogyha megdobsz vele egy célpontot, akkor a Fire Resistance Fire Vulnerability-bé változtat. Hello? Tatja. Mi? Láttam, hogy... Hogyha Fire Resistance-nél van valakinek, és megdobod ezzel a... Szerintem megölök éppen valakiket. Mi? What have you done? Lent majdnem megöltem 2 vámpírt. Jövős be a fülembe, légy szíves. Eltűnt. Those wing of face the dear lord. Hello. Hello. Ja. One more mark, then we can go. Például... sápadt Petrák. Megdugnám a csajt, azt fix info. The master said we have enough. The black mass is ready to begin. Azért rád It's nézed! not for the master. De nem vagyok ott. It's for me. És rád nézed! I want a beating heart there, ready for me when the mass is complete. And we're finally granted our freedom. After 200 years of rats, I think we deserve a real drink. There is no time. We are expected back at the palace. Relax. The Black Mass won't start until Master drags Astarion from whatever hole he's hiding in. We have time to find one more. Küldtem egy requestet. Nem örülök neki. Akkor visszavonjam? Nem, jó. Engedtem bele, hogy nem történik semmi azért, mert küldtél requestet. Vagy... Wait. You know Astarion. Where is he? Tell us. Nem. Hát az egyes. Mondjuk a kettes. Vagy a kettes, fenyegesd meg! Igen, egyébként én a kettest nézem. I'd like to see him try, the little worm. This is not the time, brother. The master must be told. Fine. But this isn't over. We'll see you again. We'll see you again. Milyen Shadow Clone jutsu toltak? Na, mi volt itt? Két vámpír, akit majdnem megötti a Nem, szemeletből. Én a papírra gondolok, amit itt hagytatok szépen, pedig Legendary lootnak minősül. Quest loot. Those wishing to face the dear Lord Tribudan and enter the Temple of Baal must slay the targets on this list and frame the corpse. A murderer by the cult of the Absolute. A Baal Blast. Szóval, hogyha be akarsz lépni a halál... A lordot mire fordítanátok? Halál lordjának, Tibulárnak a templjébe, a templomába. Meg kell ölnöd ezeket az embereket a papíron, és muszáj az abszolútra frémelni. Nem tudok fordítani. Tény. És vidd el az izét.
a kezüket, mint proof, hogy megölted Come őket, to Baldur's Gate, és nem he olvasom said. tovább akkor. Adventurers get welcomed as heroes, he said. Te már végeztél? And his bleeding notions. Mondd, közepén voltam! És akkor igen, ring the victim's head, bla bla bla. Spotted fiddling with that lock. Best fiddle with something else. Itt vernek akik. Scorzit valószínűleg. Megpróbáltam beengedni a Scorzit. Hát, szóval van egy olyanunk, hogy Duke Biner meghalt, Father Lorgan meghalt, Dribbles the Clown meghalt, Alexander Rainforest meghalt, French Party meghalt, és 1, 2, 3, 4, 5, 6, van még 6 név, akik nem haltak meg. Ebből 4 a Lower City-be, Cora Highbury, Figaro Pennywood, Chef Rover, Nezla Lesla, haló? Neza Leza, és az Upper City-ben van 2, akik Varin Van Thanpur, meg Friedrich Huen. Nem tudom, bármelyik név ismerős volt a Mihának, aki egyedül meg tudja nevezni a neveket. Egy jó pár. Word to the De azok wise. már halottak. Give that ill-mated temple a Yeah. wide berth. Rude buggers. Certainly not bringing my trade there again. Scroll of Phantasma Killer. Egy ilyen scroll lett itt hagyva. Meg mi van Does még that itt? excuse being rude? Pár szemét. Excluding folk. Come off it. Itt nincs They semmi. wouldn't let me in. Itt sincs Spouted semmi. some tripe about my sword and absolutist murderers. Valamiért Only ez a wanted to sit sajt down az a nagyon minute. fontos, hogy itt van, ezért felveszem. Szia, Scrozo. Hello. Let me show you. Mi van nálam, Max? Hát, a szakmája. Semmi! Felsőbrendi potiból vegyek 6-ot. Felsőbrendi gyógyító potiból. Jó. Ja. Ennyi, kifosztottuk. Pleasure doing business. Ez sem Tremolo vegyek. chestet kifosztottad? Mert mi? Nem volt benne semmi kb. Ott van még egy Tremolo chest. Sir, good, sir. Give me 3 days and... Oh, apologies. Thought you were someone else. Greetings, so forth, so on. Egyes? Ja, vagy az, hogy hogy kire gondoltál, ki vagyok. Várjál. Mi úgy szoktuk, hogy kiveszünk egy nagy nőstényt és letojásozunk. De nincs olyan nagy nőstény, ha nem nevelsz bele egy nagy nőstényt. Mi megkérdezzük valaki fészkére és kérhetünk 3 tét. Ahhoz beszélgetni kell emberekkel. Én szavaztam, hát szerintem. Az egyes és a fönt lévő törpe miatt. Oké. Dolor. Weird fella. He'd come and go, quiet as a bug's breath. Never here when his mum needed him. Always here when she didn't. Oh? Oh dear. A dwarf, you say? Fion. One of Mamselle's girls from Sharessa's Caress. Been gone for a 10-day. Smiled as wide as the wide, but twice as sunny. You don't suppose the murderer... Oh, goodness no.
It's too horrible to imagine. Horrible hells. I better lay low. Lower than low. Under low. It's got private rooms. We can get and all you have rocks for brains. What were you thinking? Confuses me. You haven't even got inside. I'd probably break his. I'm not going inside. Ami Max? Ha? Mi nem streamelt lett, hogy kipróbáljuk a gépedet? Aha. Mhm. Great! We can bond with 10 other people and pray none of them has sticky fingers. The librarian does the same. Van valamit gyorsan eladnátok? Melyik egy konyhásni 650 golddal? Egy zsíros üveget tudok adni neked. Vagy egy kézidőrbot. Ó, hány óra streamelünk már? Csak jött a 16. Valakinek még valami? Először? Másodszor? Várjál! Csak rendezem az inventorimat, hogy át tudjam küldeni az egészet egybe. Tessék. Fogalmam nincs. De nálam szinte semmi nincs. Itt van még ez. Az a baj, hogy a látogatásom az átváltoztatta az egész inventorimat, és random helyen vannak random dolgok. Mindenek az ennyi. Ó, álltam ide. Hova? Szomszéd hátról. A weary traveller, battered and bruised, you come for sustenance, no, decadence. A mien cool as ice, yet eyes burning hot. Oh yes, I know your bliss. A sturdy dwarf, a leather whip, she gives, you receive. Or have I misjudged you? Mondj igen! Mondj igen! Spot on! That sounds delightful! Let's go! Hát, ez végig. Vagy engedj oda, hadd beszélgessek én! Létszi! Am I? Your eyes tell a story, sweeting. You crave more than pleasure, you crave penance. It's Fionn you seek, our stern librarian. She isn't here today, alas. Your penance must wait. Well, we've other ways to fill your void. A drink for one, a pair of drow for another. Choose your sin. Murder. Murdered! Ye gods, the poor thing! Oh, by the mother of cats, I pray she didn't suffer. I'll miss that face. Else, the regulars will miss her more. They swarmed her like honeybees at the hive. Oh. Losing Fionn slashed a big hole in my coin purse. I should get to replacing her. I have little coin, but I offer sin in abundance. Talk with the Drow twins in the tap room. They're legends among the regulars, almost myths. Tell them they're your gift from the Mamselle, and let them show you why. Anything else on your mind, sweeting? Elvittem volna prostikkal fizetnek ki. Nisha, our lovely nymph.
But she's engaged in the nymph's grotto on the top floor, sweeting. The client's a favorite of hers, too. I doubt you'll be able to tear her away. But we are blessed to have a devil in residence at the moment. A temporary guest. But he asked that I send any potential clients his way. Everyone who's paid a visit looks quite changed by the experience. Na már meg is van az én emberem. Rafaelhez mész, azt mondod? Indeed he did. Raphael. Honnan Exceedingly tudtad? handsome and with a voice Egyetemű that volt. made the foulest blasphemy seem the sweetest hymn. Amint mondta, hogy Devil, mondom Mizóra vagy Rafael. Amint mondta, hogy him, Rafael. Azért kilop a vázaikat. Na, szembe szomszédhoz mentünk el. Now, Anyád! there's a face I'd remember if I'd seen it. Most azt mondta, What hogy can random hooch do anyád. for you, stranger? You got a taste for ale, I reckon. Or maybe... forget it. My new brew could Akarom. drop you in the wink of a Mit spectator's lehet itt eye. csinálni? Az egy macska. Barátkozni. Kirád a cat! Itt van. Don't know about that, chum. Hoots Hooch packs a stronger wallop than all 10 of my knuckles. Could beef you up, sharpen your tongue, A repülő or knock elefánt. you out cold. No telling till the first drop hits your gullet. Vagy annyira fáradt vagyok, vagy be vagyok tépve, hogy tényleg ez egy repülő elefánt. Damn! The gal knows what Ő az she wants. investigator valószínűleg, a First detektív one's on the house. Dumbo. So, don't come bawling to me if your big toes fall off or your tongue coils in a knot. Have a look. Ó! Végelen healing amulett. Mi? Vette egy amulettet, 2-8 életerőpontot tölt vissza, addig, amíg részeg vagy. Szóval lehet részegbildet csinálni. Mert van egy fegyver, ami hogyha részeg vagy, akkor többet sebez. Meg lehet csinálni részeges karatemestert, úgy érzem. Van alapból izé? Drunken Monk? Nincs. Van egy bezárt ajtó ott. El tudok oda? Úristen, be tudnék oda, bemehetek a bezárt ajtón? A húcshús nevű ital Wild Magic-et kasztol. Most, és vettél egyet? Kaptam egyet. I put it on especially for you. Don't take it off later. I want to give it a good rumple. Kérem 3 húcsot. You have the key to my heart. Cica. I put it on especially for you. Come to pay your respects to the real lady of the house, I see. What a clever creature you are. It's your lucky day. I am receiving compliments at this time, and you are most welcome to make an offering. Nincsenek emótok, amiket lehet csinálni?
mondom. Oh, Ne próbálj megsimogatni a macskát. but you are, of course, correct. Ezt a megkarma is eltöröd a My tale nyakát. is quite the marvel. The unwashed rabble who frequent this establishment have much to learn from Az your 10 gázt az arcán. and I must suffer their foibles alone. But they do say a burden shared is a burden halved. Can't you hear from here? They're talking about the new top cat in the criminal underbelly. Go and listen for yourself. As for them personally, one never washes and instead douses himself with rose oil, while the other can't hold his drink. Mennyire undorodik mindenkitől ez a macska. Annyira jó. Egy pipergőcet és egy alkoholistát kell keresnünk. Two of our most popular courtesans. A night with them seems to be rather life-changing, if you can afford it. Of course, they are siblings, but judging from the throngs of clients they draw, a kurtizán páros kaptam ajándékba, mert elmondtuk, hogy meghalt az egyik kurtizánja. Ezt mondta, hogy még sose fizet neki prostituáltakkal, de köszönöm szépen. That's rather a broad topic. We get all sorts here. But there is one frequent visitor whose very presence offends me. He dresses fabulously, but stinks of the hells. Something infernal, to be sure. Abhorrent. Egy aranyos kis arany visszahozó rálépett a lábamra. Hogy nem Rafaelhez küldtek téged? Végül. Mindenhova. Nem küldtek, megkérdeztem. Elküldtek a kurtizánokhoz, és utána megkérdezte, hogy oké, van valami más, nem szeretem a drágokat. És erre azt mondta, hogy ja, igazából ott van még Rafael. Vannak ilyen pályák, amikor összeomlik a gépem. Hello. És felpróbálj, nem lehet? Nine hells! You followed me all the way here? What could you possibly want with me now? What? How? Nine hells? Whatever you think, you know. I'm sure some girls would help you to forget. Srácok, én is táncolok. Tényleg? Nem. De ide álltam, hogy hátra én is I'm just a táncolok. simple toy maker, an artisan. I don't know anything. They would have killed me if I refused to rig the toys. And they're definitely going to kill me now. Yeah. Mik ezek az ők? I can't tell you. I won't tell you. Gondolatok évfosztelése. Hát jó. Akkor összehajtogatlak. Barátom! Még szerencsére a barátok. Barát. Szerencsé, hogy a legjobb haveramról beszélünk. All right. Just don't hurt me. The teddy bears were an experiment. My greatest invention. A clever little device in their chest allows them to speak. But there's more. Smoke powder. Inside the device. I collect packages from Valoga's fireworks in the lower city and stuff the bears with it. Not because I want to, because I have to. Otherwise they'll kill me. I'm strongly considering killing you myself. I don't know who's in charge, but it starts at the fireworks shop. That's where the packages come from.
Go there. Tell them Uncle Phalogia sent you, and they'll Most show Sherlock you Holmes the ott kell smoke játszani? powder. Lots of it. There. I told you what you wanted to know. Now, will you let me go? His plea comes with an offering, a pass granting you access to the lower city. I will, thank you. Thank you so much. I will! Bye! Lehet beszélni amúgy Will-nel. Szerintem meg félreértetted a Vin Men, páros. women, children, all barred from entry. A damn trap. A decade ago, Baldur's Gate would have welcomed any and everyone seeking refuge. Who would take in these souls, if not the Jewel of Baldurin? A Baldur ilyet nyomjam, nem? As long as Gortash is in charge, they'll be left shivering at the gates. All part of the plan, of course. Step 1. Create an army and order it to march on the city. Step 2. Shut the gates in the name of security. Step 3. Bask in the applause. Gortash hasn't made Baldur's Gate safe. He's made it a prison. And when his army breaks through, the people will have nowhere to run. To make this city a safe haven, we'll need to bathe Gortash and his allies in their own blood. I met her twice. The first time, I was a boy of 7 or 8, at a banquet in the Flaming Fist's honor. One look and I was smitten. Chestnut hair that flowed behind her like willow fronds, as she floated from one room to the next as if carried by clouds. The second time, Stelmane was different. Even with the aid of a cane, each step she took was a struggle. Every word she spoke took great physical effort. A stroke victim? I asked father later. No, he said. A stroke survivor. You sense uncertainty in Will's voice. He questions his father's explanation. Megpróbálhatjuk. 15-öt kell megdobni. Nem sikerült. Újra dobjam, vagy... 3 van még. Az a baj, hogy nincs semmi módosítom. Max? Akkor ne dobd újra. Nem hiszem, hogy dobod 15-ből. Módosító nélkül. If there is, I'm not aware of it. Not a tragedy, a calculated cruelty. Think about it. My father was tadpoled. Stelmane is dead. The people are frightened and the council's in disarray. To exert control, he must first sow chaos. A tyrant's strategy, as father would say. These murders aren't random acts. Someone powerful is guiding the killer's hand, and the city is made weaker for it. Oh. De Max, szerintem te félreértetted a ikertestvéreknek a mi voltját. Egyetlen egyet bevállalok a csapatért. Micsoda nemes áldozat. A new phase. Nem minden hős is elköpeny. Looking for another chapter of dirty lore for your biography? You have but to ask, and we can grant you a moment of pleasure. Don't be shy. Értsék, hogy mennyit formulunk ezzel.
What do you think, silly? Love, of course. Hot and vulgar with me, or sweet and sincere with my sister. Trust me. Ez Freddie you don't Mercury, want to miről miss my beszélsz? signature Mesobaranzan love trick. Nem lehet double the action. Oh, let's go double the action! Mi mondhatod ez először az elsőt? We are twins. Delicious. We can make up a little show of kissing each other, but when we are hired at the same time, there are often many other clients in the room to attend to. Várjátok, a madamos kéne kézelni, nem? Hogy esetleg leave először? Látod? Ingyen prosti! Nem fogok fizetni. I never doubted you would. Silly. We are the gift. One free ride with me or my brother. Or perhaps you have greater ambitions yet. Hát! Én úgy hallottam, hogy most elkapok egy kopással gondolataimért. We will only allow that if we know there is an evening of exceptional pleasure awaiting us. Usually, one darling alone is not enough to match the two of us. Most lehet elővenni az izét. Nincs szinkronizva, hogy megnyert őket! Mi az, hogy nincs karizma? De nem, ha lenne ugye kompanionod, akkor megtehetnél azt, hogy... Menjetek el! Hát, skill issue. I'll be a little treat for you then. This way. We have a room upstairs over yonder side. Eat you right now. Nagyon remélem, hogy... Mielőtt felmész te, nem Max? Az egész paranoikusan csekkolni kell az ilyet. Oké. Max! Igen? Valamit mutassál meg az inventory-ban. Mit? Szerintem bugol valami az enyémnél. Ja, hogy Discordon mutassa meg, hogyha hogy néz ki az én inventorim. Igen. Látod? Ezért streamelsz. A repülő elefánt. A nyomozó. De ezt mondtam. Akkor beszélt vele. Jó. Nem, amúgy kilépett utána. Nem beszéltem vele sokat, csak elmondta, hogy valami történt, azt így ennyi. Hol kell mennem? Igen. Aztán a szoba, ahova a csaj ment. Hova ment? Ide! Jobbra az el... Nem, itt lejjebb. Itt lefelé. Az Rafael? Le. Az Rafael! Meg! Az a baj, hogy meglátta, hogy Rafael kivel beszélget. Rájön. We have problema on our head. És ott jobbra az első. Terem leült nézni a táncoló csajt, helyett meg Scratchnek a seggét nézni. Nem tudom, egy Copper gondolataidért esetleg? Kezdődik. You came. I'm so pleased. I'm so pleased. You can never tell who's going to get cold feet. So, now that you're here, what next? És most már a tudatomban csak egy dolog van. Ezt a csajt véresen itt találják meg, úgyhogy itt állok mellette. An experience no one else here will give you. A chance to be embraced in the dark. But what that means is up to you. And of course, there's no charge. Anything for someone who helped find Fionn. So,
What can I do for you? A tender touch? Some sensory stimulation? Be kéne rakni egy gyertyát a seggembe. Bármint! Meggyújtva. Szépen. Szépen lesz, csak. Szerintetek be tudok osonni majd? Fordítsd el meg valahogy. Rávágom az ágyra és leülök az arcára számít. Hey! In the darkness, you can feel hands moving over your body. Most akarok be... Touching, squeezing, caressing. Your body is such a treat. I'm so glad you chose to share it with me. So glad we have this time. Her hands slip under your clothes, running down your chest, your stomach, between your legs. Szerintetek beosonjak rájuk? You lie back and feel her lips on your skin, leaving a trail of gentle kisses as her hand pushes further. Lesz nálad is fekete? Someone's enjoying themselves. She pulls you close, close enough that you can feel your Ja, hearts számít, akkor ott egy pounding öreg against néni. each other. Biztos a venni And is kisses you készítem. deeply. You're not sure how long your time together lasted, but it was long enough. By the end, you felt like you were floating in the dark, utterly at peace. Mesztelenül álltak egymással szembe. De olyan szexi izéjön. Ó. Oké, még a cici viseres. Ne! Nekem is be van kapcsolva még az izé! Streamer mód! That was wonderful. Az, ami azt jelenti, hogy Perhaps ki you'll van enjoy a cenzúrázva? drink in the bar before you brave the streets Haha, again. én láttam a ciciket. Azt szerez már meg a fehér neműjét nekem, légy szíves. Egy barátnak kéne. Lol. Even in the best of times, it's an oasis of pleasure and calm. In the city's chaos, Túlzás lenne with beosodni Baldur's csak Gate azért, hogy preparing lelopjam for rólad. the caress feels like the final flicker of a beautiful flame before darkness falls. Az kemény. Egy szomorú kultizán. Mikor csutol le a lánggyűjtőt? Hol vannak a ruháim? Someone whose soul needs feeding. Care to buy some art? Jöttekem az a Roberto, akivel beszélget. Shady wardrobe-ot elvihetnéd. Véletlenül Tudom én. Roberon, körülnéztem, mi van nála. Akkor megvárom, még eljön. Semmi, mondom, a Shady wardrobe-ot nem akartad megnézni, hogyha meggyellútad. Hello? Nem a szobádba megyek be. Szia, Rafael, barátom! Címborám! Tetykányom! You must hear me, devil. I will do whatever it takes. Give you anything you ask. There is only one thing in this world that I desire. You do not have it, and you never will. You must help me, Raphael. For the sake of my people. Hush now, Voss. These guests may not know it yet, but they want the same thing that you do. And unlike you, they have something of value to offer in return. Whatever you discuss with this devil, I must hear of it. Find me below in the tap room once you're loosed from his claws. Ezt nem megkapták, vagy elkapták. Nem. I'm glad you came. Not to my door. Not yet. But to the final reckoning. One more thing before we begin, though.
For the first time since the Nautiloid, your mind is clear. It's unsettling. Wouldn't that be exquisite? But no. I'm afraid the tadpole is still there. But I did shut out your other visitor for a while, so we can enjoy some privacy. The Illithid can't hear us. Oh. Egyes. Szörnek a második. Nekem nagyon az egyes. Jó legyen. I brought you here because I'm true to my word, and I can make all of this tadpole business go away, which means you and your lovely friends can remain blessedly free of tentacles. Unless some have already sprouted in places I can't see. Let us speak plain. I'll admit, you've impressed me. I wasn't sure you'd make it this far, but no matter how far you come, you're still on the road to ruin. A road that leads directly to a confrontation with the Elder Brain. At best, it will kill you and everyone else in this city. At worst, it will assimilate you, and you won't have enough free will left to even wish you were dead. You have the key to destroying it in the palm of your hand, though. Egyes. In a manner of speaking. But it's the one inside the prison that you need, not the Illithid, the Gith. I can give you the means to break him free. I suppose you'd rather suck on the Emperor's tentacles till the end of your days? Orpheus is your only hope of surviving this horror show without devolving into an Illithid. To you, he will be a friend. After all, you're at war with an Elder Brain. Egyes. No. Orpheus is the only reason you're still alive. The Emperor is abusing the Gith for its own ends. And it's doing the same to you. You're nothing more than the beast of burden that will transport it to the Elder Brain. An ox requires food, and the occasional beating to keep it moving. You are simpler. The Emperor's words serve as both carrot and stick. Perhaps it is true that Orpheus would ally with you against the Elder Brain. But if he proves uncooperative once free, you may have to kill him. Titeket meggyőzött? Nem. Én az a baj, hogy Belze ott nem bízok egy démonban sem. Ja, ő is elárult minket ezerszer. Egyetlen se ő húzott ki minden tengernyi ürülékből, ami csak létezett. Azt mondta, hogy vigyázzunk, a nőjére hasznos lesz. A nője nem volt hasznos. Igazából eddig egy-egy van, a kettes The hármas van. Orphic Hammer. An artifact capable of shattering the chains that hold Prince Orpheus is held securely
in my house of hope, even now. Give it to me. Ahogy tényleg. Good and truth rarely go hand in hand, but in this case, they are happy bedfellows, and we can be too. I swear to you, I have the solution to your problem. Nyom valamiket. Such an eager little pup. Surely you realize there is an exchange to be made. You scratch my back, I scratch your parasite. Now continue. Én láttam a szövegeket, csak egy pillanat. Mit remélsz ettől az egésztől? Gondolom a lelkemet akarod a kalapácsért. Csak mondd meg, mit akarsz, nem akarok veled rá fel. Gondolom elkezdett a kalapácsért. You really do think highly of yourself. My sights are set on something much more valuable than your Igen, az első az soul. úgy hangzott, mint hogy belemennél. Succulent though it would be, I want the crown that dominates the elder brain. Hát itt nem sok választási lehetőség van, de én az egyesre szavazok. Ja, most nálad van a continue csak. Aha. Akkor megszínjel felolvassam, hogy most a feltők. Ancient and full of wonder. Megkérdeztük I tőle, have mit tudok róla. craved it ever since the arch-wizard Carsus created it, long centuries ago, and brought doom to the empire of Netheril. That was the great age of humanity, and Netheril's flying sky cities were the apex of civilization. I was there the day it all fell apart. Entire cities plummeted from the sky like angels with broken wings. The screams, oh, the screams. Hundreds of thousands of people watching in horror as the ground came up to meet them. It was not a happy meeting, and Carsus was responsible. Not driven by malice, but by ambition. He forged a crown imbued with all the powers of magic. A crown that would make any who wore it a god. Men cannot contain so much power. The crown destroyed its creator, and his empire fell with him. Carsus's folly, the bards and scholars call it. I call it hope. The hope of creating a better world, and the perils of unchecked hubris. I knew then that the folly of mortals could be the triumph of devils, and that I could use that crown to unite the nine under one Archdevil Supreme. Me. Ez egy nagyon hülye szendvicsnek hangzik. Szerintem ez egy 6 láb méretű szendvics. Nem. Egy 9 rétegű szendvics. Honnan jött a szendvics? Mi? Honnan jött a szendvics? Hát a Supreme szendvics. Amúgy az egyes sem hangzik rosszul. Négyes? Ja, 4-es vagy 3-as szerintem. The archdevil Mephistopheles snatched up the crown and squirreled it away in one of his vaults. He is not more than a frigid archivist. So much power and potential kept inert. He made a miracle into a museum piece. I raged. But only for a decade or so. Then I waited.
ever watching for more than 1,000 years. For a mistake, a mishap, a misadventure. And these chosen, who have caused you so much trouble accidentally, did me a favor. They brought the crown back into play. Yes, it does. Especially when I see what a bloody mess they've made of their whole scheme. They must have raided Mephistopheles' vault. Impressive, I must admit. But they'll be dead soon. If you don't kill them, the Elder Brain will. It doesn't have feelings in the way you'd understand them. But it seems rather angry. It is inevitable. When you destroy the brain, and you will because you must, the crown will be yours for the taking. And when that moment comes, you give the crown to me. In exchange, I give you the hammer now. A simple transaction, it seems, but it's more than that. He's offering you an alternative to the mind flayer in your head. Take Raphael's deal and you could free Orpheus. With Orpheus free, you would have no need to rely on the Emperor. But there's no guarantee that Orpheus would be on your side. And if you take the deal, you'll have to fulfill it. You'll have to deliver the crown of Carsus to the devil himself. He claims his ambition is to unite the hells, but can he be trusted to stop there? Do you trust him more than you trust the Emperor? Nem bevondulni. Az a baj, hogy... Mondjuk... Egyszer a Hazby Hotelben egy öreg és okos bácsi tanította. Never take the deal. Négyes? Nem tudom, valamit mondanék a izékkel kapcsolatban, és elfelejtettem. Azt hittem az izé mellett akarsz érvelni, hogy tékeljük a dílt. Legalábbis úgy jött le az első fél szóba. Ja, az a baj a ilyen dílekkel, ugye az a baj, ugye valószínűleg tényleges díjat akar csinálni. És hogyha ezeket nem tartod be, akkor remélhetőleg ugye instant bedobnak titeket vagy téged a izébe. Ugye a pokolba egy lemérként, vagy valamiként, szóval... Bármit lehet utána a testemmel, ezt nem tud megvédeni semmi. Mi? Bármit tehet a testemmel, és nem tud megvédeni semmi. Ja. Ugye se isteni meg, és se semmi. Olyan, mint hogyha egy vízpált kasztolnak, akkor nem is azt teszel, amit akar. Ja, ezt mondom, hogy eredetileg az volt az ötletem, hogy... Jó, megígérjük neki, aztán elvesztük. Ugye nem adjuk oda neki. Aztán rájöttem, hogy valószínűleg gondol erre, és azért így... Valamilyen Mizorra féle paktot köt. Hogy mindenki már is mondtam, hogy közben, hogy dílt akar kötni. Ja, azért mondom, hogy azért hagytam abba izét vele egyetértést. Okosabb, mint egy ötödikes. Jó, akkor ne sétáljuk, akkor először cseszik fel egy ördögöt. Úgyis még csak 3 isten üldöz. Much better to put it into the right hands. Hands that will ensure it is removed from this world. And it's the only way you can ensure that you remain part of this world. Az majd nem tudom megkérdezni tőle, hogy mi biztosítja azt, hogy utána nem akarod ezt a világot. Azt mondja, ugyan már, nem akarom. Tudod, milyen jó fiú vagyok. Stop you. But time is running out. So, attól én bedughatlak, vagy? Az is if you see reason, I'll be here, waiting.
right up to the moment the world ends. Az jó kirakott. Hey! You paid Raphael a visit. I want to hear all about it. There you are. I thought I'd lost you. Something was blocking me from hearing your thoughts. Ó, aggódtam. De hagyjátok végén az államvalomat. Hogy igazságotoknak nem ezt mondanátok. Jó, de az enyém jól néz ki. Hát akkor már egyes, hogyha nem akarod a négyest. Raphael. Well, thank you for your honesty. Of course, I should have known the devil would come sniffing. The stench of impending chaos is irresistible to them. And what did he want with you? Melyikekre? Mi? How interesting. No doubt he impressed upon you the need to do so. And what did he want in return for this knowledge? Giving a devil what he wants sounds like a brilliant idea. Tell me, you turned him down. Good. I am glad, but be careful. Tetszik, hogy már ezekben a sincsen beleszólásunk. No matter what you do to it, it will always come back. I doubt this will be the last time you are approached. I trust that you will continue to remember who is really on your side. Without my protection, you cannot defeat the Elder Brain. You cannot even get close to it, no matter what the devil whispers in your ear. Amúgy nem az a csávó mondja, aki kétszer befogott az Elder Brain? Ja. Én is már ki ezt az ajtót. Raphaelnek az ajtaját? Na, mellette. Állják a... Bögyös néninek téztem át a ruhás szekrényét, de sajnos nincs meg egy olyan bikinéje. There are scant few customers today. This might end up being the first day in years. Moan loudly in the library at all times. Tudom, hogy zárva az, hogy nyitva legyen. Ups, majdnem... Moan loudly in the library at all times. Nem is kéne lenni egy kis asszony? Egy kis asszony. A... Démon kis asszonynak. Hogy triált, hogy mi volt. Nem tudom. Ó nem, ez a törpé. Itt várnak meg a könyvtárba. Csak már lehet rajta lovagolni. Nem úgy, mint megszakar az erdegen. Egyszer megölöm azt a lovat. Ó, ezt is kisüti. Melyiket? Szerintem ez lesz a triát rajta. Nymphs Grotto sign. Hát, mivel egy nymfet keresünk, és a Nymphs Grotto az, ja. Makes sense. The door is open. Hello there. Hello. Látod a nymfát is? Oh.
Oh. Szerintem nem véletlenül van becsukva. Tell me. More than beautiful. You are the aurora stretched across the north skies. You are the golden dunes swept across the Kalim. You are the fruit of the forbidden palm. Soft on my skin. Sweet on my tongue. Ez emlék börtönbe dugnak érte. Sin and salvation. Azt, hogy mit akarsz a börtönbe csinálni? Hello! Your parasite stirs, and you gaze at the nymph through the flaming fist's hungry eyes. Your muscles shiver with her longing. Your skin burns with her heat. What are you? Wait. Hogy nem kiléptem a izébe, hanem beléptem a... Baj van. Csiki! Mi van? I don't understand. Én vagyok a hordi közülük. Your face. The Absolute has shown me. Jara, what's going on? Who's this woman? Oh boy. Your head screams in agony. The change has come. Pustules boiling beneath your skin, your bones twisting, your flesh rupturing. And suddenly, silence. Menj már innen! Te nymphomán! Buta nő. No PP. Tudom, azért kezdtem megállt a csajszit, no. Nem. Mivel én kezdtek, mert advantage-em van rá. Hogy én ilyen könyvségbe kerültem. Mi nem, várjál. Ne ötlet! Ne menj a nők közelébe! Meg elpróbáltam szedni, jó? I'd heard tales of mind flayers. Talons sharp as daggers and tentacles yet more fearsome. But no tale did justice to its ethereal beauty. It floats like a butterfly. Azt is tudom. Its blood shimmers like silver. Hasonló. Micsoda? Egy szó, fúj. Skorzi? Mi? Nem tudom, hol vagytok. Fejebe csintál. Fülecskére. Is it not in the Elithid barbarity that we find its splendor? Your eyes are no less monstrous, I assure you. A lesser woman might be frightened, but I am no lesser woman. Her gaze intensifies. Your breath quickens and your heart skips a beat. Stop, cops! The woman's senses are heightened and her fire stoked. The mind flayer is no mere curiosity, but an object of desire. Jaj, reflexer kettesre nyomtam, mint Why should I deny it? My urge is as natural as the grape upon the vine. But perhaps there are other flavors that might satisfy my palate. Rapture. Close your eyes and listen. Nem úgy volt, hogy hatalmas loot jelenetek van a játékban? És eddig... You see only darkness. Hát, ez nagyon jobb végig sötét jelenet. Warmer than the sun, yet cooler than night. The all-being. Here, there is no suffering. Here, you want for egyik részen, hogyha dugtál volna, akkor loot jelenetek lettek volna, viszont a bosszokat meg tudod ölni ízé nélkül.
harc nélkül. Itt nem tudsz dugni, de cserébe meg tudsz ölni harccal a bosszokat. Hatalmas. Várjál. Revere, the powerful reach, szén. Vagy tisztelt, vagy józan. Józan. Nem izélni nekünk. Time dances in sequence. Milyen csúnya cipőd van? Átlépett a farkadon. And becomes straight. Milyen bikinije van? Ha lopjam már elő az őrlóját akkor. You can once again hear the song of the birds and the wind in the grass. You Én azt pluck a hittem, hogy ebből flower kex lesz. and it does not bleed. De tündérben se is jó, meg minden, de... Your heart bursts. True ecstasy for one fleeting moment. Open your eyes. Azt mondod, hogy ennyi volt. I'll remember you, and you'll remember me. Nem. Na, gyűrű. Let's go. Hát nem zavarja, hogy kifosztom. Végig utoljátok ki ezt a szobát, aztán... Tényleg ennyi? If you seek rapture, find it elsewhere. I can show. És hogyha én beszélek vele. I'm afraid I'm not taking new clients. Ha? Én voltam, aki felrobbantotta a Mind Flayer-t. Ellopták a kulcsomat. Mit csinálunk? Sorry. Ennek még jobban örülök, amikor véletlen, mint megkapkál. De ha megszállja, hogy kilújtott a részét, aztán... Én már jöjjek. Még 3 emberrel beszélek, ami annyi maradt a fogadóba, azt még bírt ki létszik. Annyi maradt a fogadóba? Jó. Én csak repülőszárnyakat látok. Another case closed, another bottle open! Hát, Huzzah most to tovább jövök. Valeria! Hang on a tick. I recognize that face. You were talking to Yanis after I left the temple. I'll bet she's put you up to something. Why must you busybodies insist on interrupting a perfectly good night? I know that look. You remind me of Devella. Fine! If you doubt my conclusions, out with it. What have you found? Akkor rámentek. Akkor így folytatjuk holnap. És jó, vagy nem tudom, meg kell nézni időben. Én ezt hagyom, hogy végig gondold meg. Miért? Azt utat, itt folytatjuk holnap. Ja. De holnap D&D-zni. Ti, én nem. Let's go. Akkor még így is néha. Ja, akkor köszi srácok, hogy itt voltatok. Köszönjük a figyelmet. És akkor holnap jövünk. Pápá, jó ét! Köszike, pápá, jó ét! Hogy?